Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit! Eljött a sorsolás eredményhirdetésnek a napja. Az az igazság, hogy teljesen pontosan jó választ egyikőtök sem adott, de mivel ennyire aktívak voltatok, nem is tudom, 200 fölött jött komment és megfejtés, de több helyen kommunikáltuk, ha visszanézitek a videókat, összesen 7 darab abroncsot használtunk el. Mondta neki, hogy 7 darab gumit használtunk el. A Dakar Rally során, ha belevesszük azt is, amik elkoptak, mert rajta voltak, akkor is csak 12-3-at. Ilyen választ azt hiszem talán senki nem adott. De úgy döntöttünk, hogy közöttetek egy 10 főnek mindenképpen szeretnénk elküldeni az ajándékot, mert ilyen aktívak voltatok, biztos, hogy csinálunk még ilyet. Krisztina kolléganő betette az összes nevet ebbe a gumiabroncsba, úgyhogy most kihúzok 10 nevet, és a 10 névnek fog menni az ajándék. Biztos vagyok benne, hogy valahogy megkeresünk benneteket, küldünk üzenetet, és aztán vagy beugratok valamelyik szervizünkbe az ajándékért, vagy külditek a elérhetőségeteket, címeteket, és elpostázzuk őket. Úgyhogy nyomatom is. Az első név Horváth Gáspár Adrien. A második Orbán Edit. Karol Kovács, na őt ismerem, Szlovákiából. A negyedik Bánvévi Béla. Az ötödik Krasznai Linda. Hatodik Sibak Zoltán. A hetedik Zsebényi Balázs. Nyolcadik Magos Márió. Kilencedik? Segíts, Krisztina. Igen. És a 9. Bedő Tibor. És a 10. Hári Zoltán. Őnekik fog menni most az ajándék. Köszönjük, hogy ilyen aktívak voltatok. Lassan jövünk egy következő kvízzel, mert úgy látjuk, hogy ez működik és szeretitek. A többiekkel, a 10 nyertessel pedig fölvesszük a kapcsolatot, és mennek az ajándék. Ölelés nektek, hajrá Magyarország, hajrá Tidemon!